A hormonok olyan kémiai hírvivők, amelyek irányítják, hogyan végezzék a sejtek és szervek a munkájukat a testünkben. Jelen rendelkezésre álló kutatások szerint a nők több mint 80%-a szenved hormonális egyensúlyzavartól, és sokan ezt még csak nem is érzékelik. Például egy nő, akinek alacsony az ösztrogén szintje, szenvedhet száraz bőrtől, depressziótól, éjszakai izzadástól, álmatlanságtól, alacsony libidótól, agyiködtől vagy hüvei szárazságtól. Ezzel szemben egy másik nő, akinek túl sok az ösztrogénje, tapasztalhatja a mellek megnagyobbodását, ami érzékeny tapintást eredményez, petefészek cisztákat, vérszegénységet, premenstruációs szindrómát és láb, valamint combfájást. A test több mint 50 különböző hormont termel, amelyek különböző mirigyekből szabadulnak fel. Ezt endokrin rendszernek nevezzük. Azonban ezek a mirigyek nagyon érzékenyek, és hormonális egyensúlyzavart okozhatnak, ha túlzott stressznek vagy különböző méreganyagoknak vannak kitéve. Gyakori, hogy a gyógyszerek és a fogamzásgátló tabletták hormonális egyensúlytalanságot okoznak, különösen, ha éveken át használják őket. Ezen kívül, ha nem pótoljuk a megfelelő tápanyagokat az ételekből, ez súlyosbíthatja a helyzetet, és a mirigyek nehezen fognak működni, ami további hormonális problémákhoz vezet. Ezeket szem előtt tartva a mai videóban felfedezzük a 12 legjobb élelmiszert, amelyek segítenek megelőzni a hormonális egyensúlyzavart a nők körében. Ezek az ételek támogatják a hormonok egyensúlyát azáltal, hogy segítik a mirigyeket a működésükben. 1. Tengeri moszat. Az egyik legjobb étel a hormonok egyensúlyának helyreállítására a tengeri moszat. A tengeri moszat koncentrált mennyiségben tartalmaz jódot, egy nyomelemet, ami gyógyítja a pajzsmirigyet, kiegyensúlyozza az ösztrogén szintet, és segít megszabadulni az agyiködtől bármilyen életkorban. Sokféle változata létezik a moszatoknak, például a wakame, kombu, ír-tengeri moha, nori és a hólyagfű. A tengeri moszat kifejezetten hasznos a terhes és a menopauzán átesett nők számára, mivel 10-szer több kalciumot tartalmaz, mint a tej. Ez segít támogatni az egészséges csontokat és fogakat. Továbbá gazdag más nyomelemekben is, mint a cink és a szelén, amelyek létfontosságúak a hormonális egészséghez. Ha szeretnéd, kapszula formájában is beszerezheted. 2. Fahéj. A következő étel a listán a fahéj. Ha erős menstruációs fájdalomtól szenvedsz, úgy bizonyos fűszerek és gyógynövények segítségével csökkentheted a fájdalmat és a görcsöket. A ceylonfahéjfa kérge egy ízletes fűszer, amely fokozza a vérkeringést és csökkenti a nehéz vérzést. Ajánljuk hozzá a gyömbért is, ami csökkenti a menstruációs fájdalmat a prostaglandinok szintjének csökkentésével. A harmadik helyezett a jól ismert szuperélelmiszer, az avokádó. Ha gyakran kívánod a cukrot, különösen étkezés után, valószínű, hogy túl magas az inzulin szinted a vérben, ami ártalmas lehet az agyalapi mirigyre, és befolyásolhatja az egész endokrin rendszert. A túlzott inzulin hízáshoz, fáradtsághoz vezethet étkezések után, és ha nem figyelünk rá, úgy akár szívrohamhoz és cukorbetegséghez is. Az avokádó azonban az egyik leggazdagabb kálium és egyszeresen telítetlen zsírsav forrás, amelyek csökkentik az inzulin iránti szükségletet. Rendszeres fogyasztása többek között segít szabályozni a petefészket és stabilizálni a vércukorszintet, ami végső soron csökkenteni a stresszt, és nyugodtabbá, fókuszáltabbá tesz minket. A következő a listán a 4. helyezett, a petrezselyem. A test számos veszélyes méreganyagot szívhat fel a környezetből, mint például a növényvédőszerek, nehézfémek és szennyeződések. Ezeket endokrin zavaróknak nevezik, amelyek kimozdítják egyensúlyukból a hormonokat, és nagyon veszélyesek az egészségre. Ha gyakran fogyasztasz petrezselymet és más friss zöld gyógynövényt, az segít méregteleníteni ezeket a vegyületeket a májból, így hozzájárulva a hormonok kiegyensúlyozásához. Az 5. étel a hormonális egyensúlyzavar kezelésében a dió lett. Ezek a rendkívül egészséges diófélék támogatják a női hormonok egyensúlyát, mivel jelentős mennyiségű jódot és szelént tartalmaznak. A szelén egy kulcsfontosságú tápanyag, amely megelőzi a golyvát és a pajzsmirigy duzzanatait. Valójában a dió
A makadám, a mandula és a brazil dió is tele van E-vitaminnal, ami csökkentheti a menopauzális tüneteket, mint például a hőhullámok, szívdobogás érzés és az álmatlanság. Naponta egy marék vegyes dió fogyasztása rendkívül jótékony hatású lehet a test számára, de figyelj arra, hogy mértékkel fogyaszt, mert kalóriadúsak. 6. ételünk az almaecet. Oldj fel egy evőkanál almaecetet egy pohár vízben étkezés előtt. Ez a folyadék segít megerősíteni a gyomrot, így támogatva az ételek emésztését és a tápanyagok felszívódását, ami végső soron a hormonális egészséghez is hozzájárul. Az almaecet többek között támogatja az egészséges anyagcserét, és elősegíti az enzimek és az epesavak felszabadulását a jobb emésztés érdekében. Igen hasznos lehet a savas reflux és a gyomorégés csökkentésére is, amely a 30 évesnél idősebb nők körében gyakrabban előfordulhat. Lazac és szardínia. A következő ételek, amelyeket mindenképpen érdemes rendszeresen fogyasztanod, az a lazac és a szardínia. Az ilyen olajos halak tele vannak EPA-val és DHA-val, a legfontosabb omega-3 zsírsavakkal, amelyek szükségesek az emberi test számára. Ezek az aktív omega-3 zsírsavak többek között a hormonok és a mirigyszövetek építéséhez szükséges nyersanyagok. Az omega-3 zsírsavak gyulladást csökkentő hatással bírnak, így segítenek a hormonok aktív egyensúlyának fenntartásában azáltal, hogy csökkentik a gyulladást és a duzzanatot. 8. ételünk a céklalevél. Egy másik étel, amivel talán nem voltál tisztában, hogy segíthet a hormonok egyensúlyának megőrzésében, az a céklalevél. A céklán növekvő levelek a világ legjobb káliumforrásai közé tartoznak. Ez az ásványi anyag természetes módon gyógyítja a májat és az epét. Ez az anyag többek között segít lebontani a zsírsavakat, támogatja a pajzsmirigy hormonokat, és akár a lábak duzzanatát is megelőzheti. 9. Brokkoli csíra. A következő hormon egyensúlyozó étel a brokkoli csíra. Tudtad, hogy otthon is csírázhatsz brokkoli magokat, és 3 nap alatt elkészítheted az egyik legjobb szuperételt a világon. A brokkoli csírák és a karfiol csírák akár 100-szor több szulforafánt tartalmaznak, mint a teljesen kifejlett típusaik. Ez a hatékony vegyület méregteleníti a káros vegyi anyagokat a májból és a testből, hogy megakadályozza a hormonális egyensúlyzavart, különösen a havi ciklus, a terhesség vagy a menopauza alatt. Tanulmányok kimutatták, hogy a szulforafán megakadályozza a mellrák sejtek terjedését, és hatékonyan kezeli a gyomorgyulladást és a Helicobacter pylori fertőzéseket. 10. Kávé és zöld tea. A következő ételek a listán meglephetnek, a 10. helyen a kávé és a zöld tea áll. Fontos, hogy a túl sok kávé és zöld tea fogyasztása túlstimulálhatja az idegeidet, irritáltságot, stresszt és szorongást okozva, ha nem vigyázol. Azonban, ha naponta kis mennyiségben fogyasztod őket, úgy hozzájárulhatnak a hormonális egyensúly megőrzéséhez. Sőt, a zöld tea az egyik legjobb ital, amely segít tisztán tartani a testet a méreganyagoktól és támogatja a hormonok egyensúlyát a májban. A zöld tea gazdag klorofilban és EGCG vegyületekben, amelyek tisztítják a vért. Ha nem szereted az ízét, úgy akár a zöld tea kapszulákat is kipróbálhatod. A 11. helyezett az étkezési élesztő lett. Ha gyakran tapasztalsz furcsa érzést a fejedben vagy szorongást, úgy ez az élelmiszer kifejezetten hasznos lehet. Ne aggódj, ez nem ugyanaz az élesztő, amelyet kenyér kelesztésére használnak, és nem okozhat élesztőfertőzést a testedben, mert deaktivált állapotban van. Az étkezési élesztő dió ízű és gazdag B-vitamin komplexben, amely többek között támogatja az idegrendszert. Ezen kívül kiegyensúlyozza a stressz hormonját, a kortizolt, és segíthet enyhíteni a nyugtalan láb szindrómát. Fogyasztása segíti a testet abban, hogy az ételt energiává alakítsa, és csökkenti az inzulinrezisztenciát, így kevésbé leszel kitéve a gyors élelmiszereknek vagy a cukor iránti vágyakozásnak. Naponta 2 evőkanálnyi mennyiséget javaslunk joghurtba keverve, salátákra szórva vagy levesekbe téve. 12. Parlagi ligetszépe. Utoljára, de nem utolsó sorban a parlagi ligetszépe olaj egy erőteljes hormonális egyensúlyozó. Ha bármilyen hormonális egyensúlyzavarral küzdesz,
a napi parlagi ligetszépe olaj alkalmazása pozitív változást hozhat. Ez az olaj egyedülálló zsírsavat, gamma-linolénsavat, GLA tartalmaz. A rendszeres szedésről kimutatták, hogy javítja a haj növekedését a kulcsfontosságú hormonok kiegyensúlyozásával. Mint erőteljes gyulladáscsökkentő, remekül alkalmazható az ízületi fájdalmak és merevség kezelésére, különösen a menopauza alatt, vagy ha erős menstruációt tapasztalsz. Íme néhány további tipp és tanács a hormonok egyensúlyának fenntartásához. Lehet, hogy azt kérdezed, miért vannak a hormonjaim egyensúlytalanságban? Nos, főleg a modern életmód miatt. Kényelmesebb előre csomagolt ételeket, finomított gabonát és cukrot fogyasztani, hogy fenntartsuk az energiaszintet, mivel mindannyian nagyon elfoglaltak vagyunk. Sajnos idővel nagyon gyakori, hogy az emberek esetében kialakul valamilyen tápanyaghiány, mert egyszerűen nem eszik a megfelelő ételeket, ez pedig idővel elgyengíti a mirigyeket. A lelki stressz, anyagi gondok és különböző aggodalmak szintén megterhelik a mellékvese mirigyeket, ami egyensúlytalanságot okoz az egész endokrin rendszerben. A mellékvese mirigyeknek át kell venniük a szerepet a petefészkektől menopauza alatt. Ha túlságosan fáradtak, úgy több hőhullámot, éjszakai izzadást és potenciális hüvei szárazságot tapasztalhatsz ebben az életszakaszban. Mindenképpen javasoljuk, hogy kezdj el napi 45 perceket sétálni a környezetedben, ahol sok fa és növény található. A levegőben kibocsátott illóolajok segítenek megnyugtatni a mellékvese mirigyeket, és növelik az oxigénszintet, segítve a testben rekedt stressz felszabadítását. Másrészt, legyél tudatában annak, hogy bizonyos GMO ételek, amiket lehet, hogy fogyasztasz, hatással vannak a hormonjaidra, és akár egyensúlytalanságot is okozhatnak. A szója, a repce, a kukoricaolaj és a zöldségek által előállított kenhető zsírok erősen gyulladáskeltők a mirigyek számára, és jelentős hormonális egyensúlytalanságot okozhatnak. Jó döntés lehet, ha elkezded kiiktatni az életedből az említett erősen feldolgozott növényi olajokat, és helyettük válasz inkább egészséges alternatívákat, mint például az extra szűz olívaolaj. Továbbá fogyasz minél több zöld leveles keresztesvirágú zöldségeket, mivel segítenek a hormonjaid egyensúlyban tartásában köszönhetően annak, hogy tele vannak ásványi anyagokkal és fitotápanyagokkal, amelyek gyógyítják a mirigyeket, és így egyensúlyba hozzák a hormonokat az endokrin rendszerben. Te odafigyelsz hormonháztartásod egyensúlyára? Ha igen, hogyan gondoskodsz egészségéről? Válaszodat írd le kommentbe, és ha tanulságosnak találod a videóban elhangzottakat, úgy kérlek támogass minket feliratkozásoddal, oszd meg korábbi tartalmainkat barátaid között is, és lájkolj minket. Ha pedig szeretnéd támogatni munkánkat, úgy legyél csatornatag. Köszönjük megtekintésed, hamarosan újra találkozunk.